Hogy mit keresünk a Paramount Pictures New York-i székházában, és hogy kerültünk ide, erről lesz szó ebben a videóban. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. És semmi más nem csináltunk, csak elkövettük azt a hibát, hogy elvittük őt a Macy's-be, ahol vásárolgattunk, és közben felfedezte őt egy New York-i modellügynökség. Innen indul az egész történet. De mi is az a Macy's? New York egyik legnagyobb és legrégebbi bevásárló központja, ahol nyitás előtt már óriási tömeg várja, hogy megszólaljanak a harangok és kinyissák az ajtókat. Miközben szépen lassan becsorgunk az épületbe, elmondom, hogy 12 emeleten várja a látogatókat női, férfi, gyerekruházat, a legmárkásabb, legdrágább daraboktól kezdve a teljesen középszerű, normál áras ruhákon át, a backstage-ben található nagy leárazásokkal az egészen olcsókig. Az biztos, hogy a Macy's-ben mindenki megtalálja a magának való árkategóriát, ruhákat, parfümöket, ékszereket, bármit. Csak egy tipp, ha New Yorkba jöttök és a Macy's-be el akartok látogatni, hozzatok egy bőröndöt üresen, meg különben vennetek kell majd egyet. Nézzétek, hogy köszöntik az első látogatókat, nem rossz marketing. Ez az épület már több mint 100 éves, azóta már rengetegszer fel lett újítva, nagyon modern, de megőriztek egy-egy részletet a régmúltból, mint például ez a mozgó lépcső. Szerintem nagyon szép. Na és itt történt, hogy a lányom mellett elment egy nagyon szép, jól öltözött nő, épp telefonált, és látszott, hogy megtorpant egy pillanatra, visszalépett a lányomhoz, végignézett rajta, szólt a telefonban lévő partnerének, hogy most le kell tennie, és megkérdezte a lányomat, megkérdezett minket, hogy nem lenne kedve a gyereknek modellkedni, mert nagyon szép az alakja, és jó adottságai vannak. Mi a döbbenettől először szóhoz sem jutottunk, adott egy telefonszámot és névjegykártyát, és egy meghívót egy holnapi válogatásra, ami nem messze van itt a Times Square-en. Mi egyébként másnap terveztünk már tovább repülni San Diegóba, de a repülőjegy még nem volt meg. Igazából nem is tudtuk, hogy San Diegóba repülünk, vagy Los Angelesbe, vagy Las Vegasba. Azt vártuk, hogy kiderüljön az utolsó pillanatban, hova lesz a legolcsóbb a repülő, mert ilyen 100-200 eurókat változott. Nekünk meg mindegy volt, hogy melyik részre repülünk a nyugati parton, mert azt tudtuk, hogy ott autót fogunk bérelni, és így is úgy is végig autózzuk az egészet. Szóval emiatt mindegy volt, hogy hova repülünk. De így úgy döntöttünk, hogy akkor maradunk még egy napot, és hát meglátjuk, hogy mi lesz ebből. Azt mindig is tudtam én is, hogy a gyerekemnek rendkívüli adottságai vannak, olyan hosszú lábai vannak, hogy nagyon nehéz rá nadrágot venni, ezzel mindig szenvedtünk, mert ami hosszban jó, az a derekánál nagyon bő, ami a derekára jól passzol, az boka fölött ér sajnos. Azért annyira nem voltam meglepve, hogy ennek a nőnek megakadt rajta a szeme. Igazából én ezt soha nem erőltettem volna, úgy gondoltam mindig, hogy ha ennek így kell lennie, akkor majd valami történni fog, majd magától alakulnak ezek a dolgok. Pedig higgyétek el, hogy fotósként nekem is jó szemem van ehhez, és én is láttam, hogy Maja rendkívül csinos és nagyon-nagyon jó alkata van. Közben ezek a képek, amiket láttok, a Toys R Us-ban készültek. Ezt azért mutatom meg nektek, mert nekünk ez volt Hamburgban a kedvenc játékboltunk. És hát itt van a híres magyar Rubik kocka. Pont erről beszéltem a legutóbbi videómban az Élet külföldönben, hogy bárhol járunk a világon, mindig mindenhol találkozunk vele, de soha senki nem tudja, hogy magyar.
De most térjünk vissza az eredeti történethez. Másnap felkerekedtünk, hogy elmegyünk megkeresni ezt a modellügynökséget, és elmegyünk a válogatásra. Közben többször beszéltünk a nővel telefonon, meg interneten lecsekkoltuk, hogy miről is van szó. Őszintén szólva az, hogy a Times Square-en van az irodájuk, az egy kicsit kecsegtető volt, mert én először azt gondoltam, hogy majd biztos megérkezünk valahova Brooklyn vagy Bronxba, egy kis lepukkant apartmanba, ahol toboroznak gyerekeket, vagy nem tudom, mik járnak ilyenkor egy anyának az eszében, de nyilván minden átfutott a fejemen. Fel is voltam lélekben készülve mindenre, igazából csak arra nem, ami a helyszínen fogadott, de ne rohanjunk ennyire előre. A Times Square-en átjutni az maga volt a pokol, így nézett ki a Times Square éppen, amúgy se semmi, alapvetően egy ilyen szardíniák a dobozban érzés, de most volt egy fiesta, a National Dominican Day Parade, amit mindig augusztus 2. vasárnapján rendeznek meg a New York-i dominikaiak, és mi most ebbe pont belefutottunk. De igazából ez a feeling hozzátartozik New Yorkhoz, nincs ezzel semmi baj, meg kell szokni, hogy emberek vannak körülöttünk, hozzánk érnek, jönnek, mennek. Igazából az a legjobb, ha fölfelé nézünk, mert az mindig ilyen óriási élmény, ezek a hatalmas kivetítők itt a Times Square-en, ezek a videók, a vizuális effektek, most már 3D-ben is szenzációs, hogy mit meg tudnak csinálni, és tényleg élmény egy-egy reklámblokkot a megfelelő szögből végignézni. És bár a szardíniák a dobozban hasonlatot használtam, de nagyon sokszor megfordult a fejemben a Walking Dead című sorozat, amikor az ember ekkora tömegben lényegében csak egy irányba szépen lassan lépkedve tud gyalogolni, mint a zombik a filmben, szóval elég találó volt, hogy felnéz az ember, és ott van a Walking Dead reklám. De szépen lassan sikerült átsorognunk a tömegen, és közben még azért ért bennünket egy-két vicces élmény. Néha azért jó, hogyha lefelé is néz az ember, hiszen azért nem minden nap lát az ember ilyen cowboy girlt pucéron egy gitárral sétálgatni az utcán, és hát Spider-Man is ott ül minden sarkon. Izgulsz? Paramount Building. Bemegyünk. Na, engem itt ért az első sok. Mit keresek a Paramount Building épületében? Hogy nézek ki, mit vettem fel, én nem ide készültem, hogy néz ki a hajam. De a lányom az első pillanattól kezdve nagyon otthonosan érezte magát. Pózolt, mosolygott, gyönyörű volt, mint mindig. És bár én normális körülmények között hazarohantam volna átöltözni, magas sarkút húzni, hajat mosni, hajat szállítani, hajat vasalni, most nem rólam volt szó. És a gyerekért mindent megtesz az ember, úgyhogy úgy, ahogy voltunk, bementünk. Itt egy picit pillanatnyilag megnyugodtam, hiszen a többi anyuka sem úgy nézett ki, mint a fejemben, minthogyha éppen egy címlapról lépett volna le. Szóval gondoltam, jól el tudok vegyülni, szépen felvették az adatainkat. Így tudtuk meg, hogy nem csak modellválogatás, hanem színészválogatás is van ma, úgyhogy a kisfiam is benevezhetett, úgymond, simán mehetett majával, megengedték neki, és volt kedve, ami meglepődtem. Kiderült, hogy színész akar lenni, és ehhez New Yorkba kellett jönnünk. Maja, mint mindig, első percben összebarátkozott valakivel, már csak azt láttuk, hogy a lánnyal úgy csacsognak, mintha mindig is ismerték volna egymást. Ő az én lányom. És egyszer csak megjelent Miss Magic, ő az extravagáns nő, elképesztő sugárzással. Olyan volt, mint egy híres filmsztár. Fölállította a gyerekeket a kifutóra, és azonnal kiszúrta magának Noelt. Brooklyn, New York. Everybody got it? You got it? You start first, Mike. Oh, is he handsome? Whose kid is this? Oh my God, this is ridiculous. Let's go, sir. Say hello, my name is loud, proud, and clear. Go. Hello, my name is Noel. I am 10 years old. I live in Madeira, Portugal.
Itt volt egy kis zavar a fejekben, hogy hol van Madeira. A gyerekek próbáltak elmagyarázni, hogy Portugál, és hogy az Európában van. Lényegében itt derült ki számára, hogy mi nem vagyunk idevalósiak, hanem csak nyaralunk. Úgyhogy azt hittem, hogy itt lényegében ez a történet véget is ért. Ő viszont ezzel szemben behívta a fiamat is a történetbe. My name is Miss Magic. It's been my pleasure, and I'm the lead coach. És itt olyan történt, amire nem számítottam, és soha nem hittem volna el senkinek. Az én fiam végigment a kifutón, megmutatta magát, modellpózokat csinált. Elképesztő, hogy milyen ereje van egy ilyen környezetnek. Itt én már éreztem, hogy nem nagyon van hatalmam semmi fölött, így viszi őket az ár, és ez egy picit, megmondom őszintén, félelmetes volt számomra, ugyanakkor nagyon büszke voltam rájuk. Szóval a helyzet az, hogy ő itt a góré, ő dönti el, hogy melyik gyerek kap esélyt és további lehetőségeket. Most megnézte őket mozogni, hogy milyen a színpadi mozgásuk, meg fogja őket hallgatni, hogy hogyan tudnak beszélni, milyen az orgánumuk, és akiket arra érdemesnek tart, azok mennek tovább, és kapnak egy újabb kócsot, aki szintén megnézi őket mozogni, majd elvonulunk egy külön irodába velük. Good. So that's the old red carpet. Shake it out. Here we go. Close one. Hands up. Hold 4. 5. Cross over. Cross over, mommy. Cross over. That's good. Another person now. I love Oreo cookies. Very nice. Clap, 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 clap. I love Oreo. Okay, she's coming for the job. Clap, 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 clap. Hosszasan elbeszélgettünk, beszéltette a gyerekeket, kérdezgetett róluk, szerette volna őket jobban megismerni, feltett egy nagyon érdekes kérdést, hogy 10-es skálán hova teszik az önbizalmukat. Az én gyerekeim 7-8 között mondtak, ezen lényegében kiakadt, hogy 12-esnek kellene lenni az önbizalomnak, amivel én egyáltalán nem értek egyet, meg nem is értettem, hogy képes ilyet kérdezni egy gyerektől egyébként, úgyhogy az én lelki szemeim előtt a szemközti házból kijövő zombik már régen felfolták. Egyébként az ő önbizalma tényleg 12-es, bár lehet, hogy inkább 19-es volt. Elmondta, hogy ő volt egyszer Miss Earth, én meg csak arra tudtam gondolni, hogy miért nem mostam legalább hajat. De egyébként a gyerekekkel normális volt. Egy reklámszöveget kellett felmondaniuk, ami alapján ő eldöntötte, hogy acting tanfolyamra érdemes-e mennünk. És ezt mind úgy, hogy már tudták, hogy mi nem élünk itt. Oreo cookies. I love Oreo cookies. I love Oreo cookies. More emotions. More, like, it should be over dramatic. Imagine you're on a TV screen on national commercial. I love Oreo cookies. I love Oreo cookies. Today I went downstairs Today I went downstairs and poured myself a big glass of milk. and poured Myself a big glass of milk. and poured myself a big glass of milk To dip my cookies in. to dip my cookies in. When I went to the cookie jar, it was empty. When I went to the cookie jar, it was empty. Big brother stink. Big brother stink. Got milk. Got milk. One more time.
Ugyanis ahhoz, hogy egy modellügynökség komolyan foglalkozzon veled, ahhoz el kell végezni egy tanfolyamot, akár a modellinghez, akár az actinghez, és ezután kerülhetsz be a portfólióba, ahol cégek megtalálhatnak, kiválaszthatnak, és innentől van reális esélyed arra, hogy kiválasszanak egy filmválogatás során, vagy pedig egy modellválogatás során. Nem lehet amatőrként oda menni, és ők lényegében felelősséget vállalnak ezzel a tanfolyammal azért, hogy te már tudod a dolgodat, jól fogsz szerepelni, tudod, miről van szó. Rengeteg mindent megtanítanak, hogyan beszélj, hogyan vedd a levegőt, és nekünk, szülőknek is van külön tanfolyam. I love Oreo cookies. I love Oreo cookies. Today I went downstairs Today I went downstairs and poured myself a big glass of milk and poured myself a big glass of milk to dip my cookies in. to dip my cookies in. When I went to the cookie jar, it was empty. When I went to the cookie jar, it was empty. No, more emotions. You're angry like, oh, the worst day in your life. When I went to the cookie jar, it was empty. And when I went to the cookie jar, it was empty. Big brother stink. Big brother stink. Got milk? Got milk? Good job. De mivel mi nem az USA-ban élünk, ezért nekünk ez a tanfolyam dolog nem játszik, ezért felajánlottak nekünk egy lehetőséget, miszerint Zoomon keresztül részt vehetünk a tanfolyamokon, ezért nem kell fizetnünk semmit. Egyértelműen megmondták, hogy nemzetközi karriert látnak a lányomban, a méretein kívül csak annál voltak jobban elképedve, hogy 3 nyelven beszél anyanyelvi szinten, és 2 nyelvet tanul hozzá. Tehát magyar, angol, német, portugál és spanyol nyelven lesz a gyerek nemzetközi, hogyha ezt az utat választja, és dobja a Harvardot, amiről az előző videómban beszéltem. Szóval most online van ott minden szombaton, este 6-tól 10-ig. One enchanted evening. Are you kidding? Getting ready for prom is like mission impossible. Finding the right stuff at the right price can be overwhelming. Sort it out with Teen Magazine's brand new prom guide. Then you can have fun. Adorable. Make sure you smile at the end. Then you can have fun. Do it again. I love that commercial for you. Start from the beginning. Action. One enchanted evening. Are you kidding? Getting ready for prom is like mission impossible. Finding the right stuff at the right price can be overwhelming. Sort it out with Teen Magazine's brand new prom guide. Then you can have fun. Természetesen, amikor New Yorkban vagyunk, akkor szabad bejárásunk van az élő tanfolyamokra is, és ezt kihangsúlyozták, hogy szeretnék, hogyha Miaminél többször megjelenne, és láttatná magát, jelen lenne. Megyünk, amikor tudunk, azért nem olyan egyszerű New Yorkban röpködni Madeiráról, de próbálunk minél többször menni és támogatni őt, amennyiben ezt szeretné. Egyébként, amikor ott vannak, nagyon élvezik az élő tanfolyamokat, szituációs játékokat játszanak, nyelvtörőket gyakorolnak, megtanulják, hogy kell beszélni egy ügynökséggel. Specific, I like it. Cheers. Perfect. Itt például körbeadtak egy virtuális agyagdarabot, gyurmadarabot, amiből valamit formázni kellett, és a többieknek ki kellett találni, hogy mit formáztak belőle, mit mutogatott el. You know you need unique New York. Unique New York. So all together, it's unique New York, unique New York. You know you need unique New York. Unique New York, unique New York. You know you need unique New York. Bit the big black bear. Bit the big black bear. The big black bug bit the big black bear. The big black bug bit the big
black bear. And the big black bear. And the big black bear. Bled blue blood. Bled blue blood. And the big black bear bled blue blood. And the big black bear bled blue blood. Alright, I'm gonna try and put it all together. It doesn't have to be perfect. Alright, it goes like this. The big black bug bit the big black bear, and the big black bear bled blue blood. The big black bug bit the big black bear, and the big black bear bled blue blood. Unique. Hát itt tart most ez a dolog, ezt hozta most nekünk New York, legközelebb elviszlek benneteket egy hajókirándulásra, megmutatom a szabadságszobrot, a hidakat és a várost, a Hudsonról. Tartsatok velem, iratkozzatok fel, ha nem szeretnétek lemaradni.